Süli János miniszter és Ács Rezső polgármester is ellátta kézjegyével azt a megállapodást, mely majd keretet adhat a következő évek együttműködésének. Szekszárd polgármestere szerint elsőként a szakképzésben kezdődhet el a közös munka. Az egyetemi kar, a város, illetve a minisztérium között létrejött egy olyan megállapodás, amely egyébként majd kiegészíti ezt a keret megállapodást, amely konkrétan arra vonatkozik, hogy a mi szakképzési rendszerünket hogy tudjuk beintegrálni a további szakképzésbe, vagy éppen felnőtt képzésbe, vagy éppen a felsőoktatásba. Én azt gondolom, hogy ebből mindenki előnyt fog élvezni, majd a város is, hiszen az a lényeg, hogy itt fiatalok maradjanak, fiatalok jöjjenek ide, és a fiatalok ide jönnek, itt alapítanak családot, ez város szempontjában nagyon fontos. A megállapodás részeként létrehoznak egy úgynevezett IQ központot, ahol középszintű és felsőoktatási energetikai képzések is zajlanak majd, és ahol olyan energetikai multicégek jelenhetnek meg, mint a General Electric. Az atomerőmű építésén megközelítőleg 1000 cég dolgozik majd, közülük 300-400 tartósan is itt marad a térségben. Paks közelsége miatt a 100 hektáros szekszárdi ipari park jó alternatíva a letelepedéshez, ezért az autópályáról idevezető utat is felújítják. Nekünk olyan iparfejlesztés, le kell készülni, hogy ne egy munkahelyes maradjon Tolna megye, egy nagy munkahelyes, hanem sok jó munkahelyet kell a fölfokozott érdeklődés kapcsán idehozni, és ennek része az, hogyha kölcsönösen készülünk, fejlesztünk úthálózatot, egészségügy, egyéb, akkor ebből egy kölcsönösen előnyös, hosszú távú fejlődésnek a része lehet Tolna megye is, és azon belül Szekszárd. Somogy, Tolna, Baranya és Bács-Kiskun megyékkel már korábban együttműködési megállapodást kötött Süli János miniszter, valamint az utóbbi napokban több egyetemmel, köztük a Pécsi Tudományegyetemmel is írásba foglalták a lehetséges közös munka kereteit.